Lesz még motoros, lesz még gyalogos, Honvéd vásárhelyben. Torda szeret a várat, Nagybánya visszatér az őszre. Érted élünk, drága hon, vesszen Trianon. Lesz még motoros, lesz még gyalogos, Honvéd vásárhelyben. Vesszen Trianon. Lesz még iratós, lesz még bombázós, Honvéd Kecskeméten. Munkát Ugocsa, Ungvár, Szalóka, visszatér. Tárgyalásoknak ez a zöld út az miért jelent egy olyan zsákutcát a magyar nemzet számára? Igen, itt ugye egy filozófiai disztinkciót kellene tenni, már Hegel is felhívja arra a figyelmet, hogy más a létezés és a fennállás, talán fogalmazunk így. Tehát az a rendszer valójában már nem létezett 56 után, de fennállt kétségtelenül 33 évig. A nemzetért megteszünk mindent, amit meg lehet, és ezzel egy pozitívabb gondolkozás is begyűrűzött a nemzeti radikalizmussal kapcsolatban az embereknek a fejébe, és a Magyar Gárda létrejöttével, a Jobbikének a sikereivel bebizonyosodott az, hogy igenis érdemes győzelemben gondolkozni. Köszönöm szépen! Érted élünk, drága hon, vesszen Trianon. Lesz még rakétás, lesz még géppuskás, Honvéd Pécs várában. Vesszen Trianon. Lesz még gránátos, lesz még páncélos, Honvéd Fehérváron. Kassa csomorja, Rozsnyó Korbola, visszatér a nyáron. Érted élünk, drága hon, vesszen Trianon. Lesz még gránátos, lesz még páncélos, Honvéd Fehérváron. Érted élünk, drága hon, vesszen Trianon.